kell dönteni, hogy az az adott termőhely, ahol én vagyok, az mire ad lehetőséget. Mert nagyon nagyban attól fog függni, hogy végén hogy csenged a kasztra. 2024 végén rengeteg tejfeldolgozó járt úgy, hogy egyszerűen olyan magas toxinértékeket mért a tejben, hogy nem tudott vele más csinálni, csak elengedni a kanálékba. Forró a kanyarak és kevés a csapadék, ezért a vízigényes kukoricát nem lehet már megszokásból és mindenütt termeszteni. A kukoricakör szakmai napján a termőhely, a vízmegtartás és a minőségi kockázatok kerültek előtérbe. Makó határában egy tavalyi talajszelvényvizsgálatnál csak 3 méteres mélységben bukkantak talajvízre, holott normál esetben már 2 méteren el kellett volna azt érni. A mostani télen hullott eső és hó, azt gondolhatnánk, sokat javított a helyzeten, de friss talajszelvényvizsgálatok alapján továbbra is nagy vízhiány van az Alföldön. És sajnos, vagy nem sajnos, a termőhelyek nagyon szélsőségesek tudnak lenni. Az, hogy a Dél-Alföldön ekkora vízhiány van, ezt nagyval a saját szemünkkel láttuk, amikor Békéscsabán voltunk. A talajszelvény csontszáraz 60 cm mélyen. Most. Nem tegnap, nem holnap, most. A vízhiányra sokan reflexből az öntözést mondják, és a kukoricakör tagjai is érnek el vele kimagasló, akár dupla termés eredményeket. A talajtani szakember szerint azonban a talaj állapota és vízmegtartása az egyik legnagyobb tartalék, mert ha a talaj nem tudja befogadni és megtartani a vizet, a csapadék és az öntözés hatása is gyorsan elvész. És éppen ezért, hogyha mi gazdálkodóként megpróbálunk ezzel a rendszerrel együtt élni, akkor több dolgot kell belátnunk. Az egyik az, hogy az így szoktuk, az már nem lesz jó. Nem fogunk tudni úgy termelni a jövőben, mint ahogy működött, és a másik pedig az, hogy ha érkezik valamennyi víz valahonnan, akkor ezt nagyon meg kell becsülnünk. A kukoricánál nem csak a termés mennyisége lehet kockázat, hanem a minőség is. Egyetlen toxinos tétel is elviheti a nyereséget, és komoly élelmiszer és takarmánybiztonsági következménye lehet. Olyan penészfajták elterjedésének, elsősorban egyes Aspergillus fajoknak, amik az élet folyamatai során a saját életük védelmében úgynevezett aflatoxinokat termelnek. A természetben ennek 4 változata fordul elő, ezek kémiai szerkezetben minimálisan térnek el egymástól, azonban közös bennük, hogy hepatoxikus karcinogének, tehát nagyon erős májkárosító, főleg májrákot okozó anyagokról van itt szó. A Hungrana keményítő és izocukorgyártó Kft. Európa legjelentősebb kukoricafeldolgozó vállalataként minden egyes kukoricaszállítmány átvételekor kiemelten figyel az aflatoxin tartalom hiteles mérésére. A cég szakemberei a bemutatott gyors teszttel ellenőrzik a terményt, hogy csak megfelelő minőségű áru kerüljön feldolgozásra. Mivel az aflatoxin nagy része az a kukoricának a héjszerkezetében és a fehérjéjében halmozódik föl, ennek következményeként nagyon szigorú alapanyag átvételi határértéket kellett tartanunk ahhoz, hogy a technológia végén megjelenő takarmány egyáltalán még eladható lehessen. A szakmai előadások végén díjazták a kukoricakör termelési versenyén kimagasló termést elért gazdálkodókat. A versenyen résztvevők nagy száma bizonyítja, hogy jó termőhelyen, tudatos talajműveléssel ma is elérhető jó kukoricatermés. A termelőnek meg kell találni azt az utat, ahol továbbra is tudja a gazdálkodását, az üzleti vállalkozását vinni. Ehhez adtunk jó néhány útravalót segítségként. A termelőknek nincs egyszerű helyzetük, de azért vagyunk agrármérnökök, azért vagyunk gazdászok, hogy ezt a fajta kérdést áthidaljuk.